Dezső összeszedett egy ilyen érdekességet. Ott van a lengyel East Cup. Itt vagyunk a magyar-román határon, és csak átgurulunk. Na, megcsináltuk a reggeli köröket, szép jó reggelit mindenkinek. Hát menjünk haza, ennyi. Ez a mai tervünk, menjünk haza, ennyi. Próbálunk kijönni nem tettem sebességbe a nyelvemet. Szóval próbálunk kijönni innen a parkolóból, ettől a nagyon vagány helyről. Nem is tudom, hogy találtuk. Én meg tudom mondani, hogy találtuk, 5 perc alatt, úgy. Na jó, 10 volt. Bevallom, 10 volt. Na, ez egy ranch, vagy... nem is tudom mondani. Steakhouse. Inkább ez a legjobb neve. Szóval ez a Steakhouse rendelkezik szállással is, étteremmel is, és egy nagyon menő étterem itt Lettországban. Annyira menő, hogy még az elnök is megjött megnézni, ki volt téve. Nem is gondoltuk volna, hogy ilyen menő és előkelő helyen leszünk elszállásolva, de az árak azok ezerszer olcsóbbak, mint nálunk otthon. De a minőség, amit kapsz érte, ezerszer jobb, mint otthon. Úgyhogy igen. Na, úgyhogy újra úton. A destination hazafele, ez azt jelenti, nem tudjuk, hogy merre fogunk menni. Egyelőre elindultunk innen, mehetünk 90-ne, és 94 pedig megállunk, mert nagyon mérnek, és ennyi. Az első megállunk biztos, hogy egy benzinkút. Úgyhogy most megyünk Lettországon keresztül, átmegyünk Litvániába, és ha szerencsénk van, eljutunk, és remélem szerencsénk lesz, el fogunk jutni egészen Lengyelországig. És Lengyelországba pedig megint megszállunk. Na de, az idő már sokkal melegebb, mint amilyen a skandináviai időjárás volt. Ezért már nincs rajtunk esőruha se. Elég jó idő van. Csákeztek! Ha mennyien vagytok már? Te vakítasz! Csákez! Na, úgyhogy megyünk haza. A mai napra nagyon nem terveztünk semmit. Nem, hogy nagyon nem terveztünk, semmit nem terveztünk. De hát a cél az, megyünk ameddig elfáradunk, azt ennyi. Ott megszállunk. Az kb. Ennyi. Nagyon sok a motoros itt erre. Na de a szállásunk nagyon menő volt. Nem volt nagy szobánk, de... hát ilyen 40 euró volt per fő, per éjszaka. Hát az... na. Az nem egy nagy durranás. Azt tudom, hogy mifelénk drágább. Főleg, hogyha lemész a tenger környékére, ott azt vannak árak. Csak érték nincs mögötte. Na, de ez a ilyen Balkán, szeressük. Na, de itt a 40 eurón kívül még volt reggeli is. Tegnap este ettünk egy jót. Amit kell tudni erről a Steakhouse-ról, hogy saját... tehát minden saját. Úgy értve a húst is, amiből csinálják a steaket, saját... mészárszékük van, saját teheneik vannak, ők tenyésztik őket, sőt, tovább is megyek, nem csak állattenyésztéssel foglalkoznak, hanem mezőgazdasággal is, és házi kenyerük volt, mindent ott csináltak helyben, de hihetetlen. És azért árérték arányban veri a hazait, ezt kell, hogy mondjam. Ez Lettországnak az egyik pontja, lehet szerencsénk volt, vagy nem tudom. Biztos van sokkal rosszabb hely is. De
ez egész vagány volt. És maga a zóna is, tehát, hogy kimentél, volt hova leülni, szép volt a táj, zöld volt, volt egy csomó ilyen pad, ami le lehet ülni lócákkal, nagyon kis pofás volt, na. Röviden tetszett, nagyon tetszett. És azért az nem semmi, hogy na, ellátogat hozzád az ország elnöke, azért na. Az azért úgy mond valamit. Mondjuk elég előkelő emberek jártak oda, és mi. Levágtuk mi is a gentleman pofát, aztán lementem egy szál papucsba. És motoros papucsomba. Jó volt. Hát én nem tudom erre mit mondjak, de ez az erdő, ami itt van Lettországban. Non-stop Jurassic Park feelingem van. Innen jön ki a dino. A napi kilométerek, ezeket nem nagyon írtam, mert mind változók voltak, de általában olyan átlagosan véve napi 500 kilométereket szoktunk motorozni, több-kevesebb sikerrel. Például a tegnapi kompos napnál nem volt 500 kilométer, mert effektív az idő nem engedte meg. Valami 350-et mentünk, de volt olyan nap, ahol mentünk 600-at is. És ez így átlagosan egy 500-ba megmarad. A 95 kizárásos alapunk. Várjál, Dezső, én is kész vagyok. Most mehetünk is. Mehetünk. Na, ennyi volt a tanki. Szevasz, Dezső, megyünk! Szevasz, Buksi! Te mit csinálsz, kakálsz? Na nézzük, mi van itt bal oldalt. Nem jön senki, úgyhogy mehetünk. Hello mindenkinek, megálltunk itt a lett-litván határon, még lett oldalt vagyunk, itt vannak a gépek, itt az egyik, itt a másik, és itt a bocis üzletnél. Itt a bocis üzletnél megálltunk, ledobjuk a textilt, mert itt már kezd elég meleg lenni, úgyhogy kicsit hozzá is kell alkalmazkodni. Na, de megyünk tovább, pihenünk egyet, és megyünk Litvániába. Hát eléggé uralkodnak itt az állapotok, de amilyen jól néz ki itt kívülről, Jézus Isten milyen belül. Tehát, hogy erre rá se lehet ismerni, hogy milyen belülről, hogy adjéminyé. Na, szóval megjöttünk egy kicsit akartam mondani Kelet-Németországba, de nem. Csak még mindig a balti sitten vagyunk. Itt a lett határ, itt lett egy határ. Nagyon very good, asszony Pöpec. Csák ez, fiúk, jó, mindenki, menjünk.
Litvós Republika. Itt vagyunk Litvániában, ahol a házak itt is a földön vannak. De csak egy kicsit. Látod, milyen jó árnyékos helyet találtam. Hű, gyerekek! Megálltunk itten a semmi közepén, Litvániába. Le kéne pucoljam a plexit, mert mocskosabb, mint akármikor. Nem. És meglátjuk, itt azt hiszem vizet iszok, valamit iszok. A few moments later. Érdekességek történtek ebbe a parkolóba. Először is az, hogy jött egy bácsi egy Robi kapás autóval. Most itt összebarátkoztunk. Kuman szót nem tudott angolul se. Mi se tudtunk litvánul, úgyhogy elbeszélgettünk. Vett magának egy kis sört, őt megittam, ittunk a vizet, itt el voltunk. Ez az érdekesség number 1. Érdekesség, a második érdekesség. Megjött még egy párocska, inkább egy bácsi egy gyerekkel, és a gyerek mondott egy ilyet, hogy motocikli. Néztem, hogy milyen. Jó van az. Hát csak a bácsi megszólalt románul, hogy hát, ti Romániába mentek? Hát mondjuk igen. Te meg kifia bórja vagy. És mondta, hogy ő Moldvai Köztársaságból van, csak már ide költöztek, azt valami ilyesmi. Azt mondja, kicsi a világ. Hát mondtam, eléggé. Kérdezte a bácsi, hogy mit keressünk itt. Hát mondom, felmentünk Norvégiáig, azt most megyünk haza. Nem jött, hogy elhiggye. Láttam a szemén, hogy az kemény. Tudjátok, vannak azok a nézések, amiből látod, az ember nem hiszi el neked, hogy mi a helyzet. És látod, hogy Norvégia, végén. Hát nem hitt el. Na de se baj. Itt a bizonyíték, meg lehet nézni a YouTube csatornát, itt vannak a videók. Aki nem hiszi, járjon utána. Na hát ez van, hogy néha napján ezzel is kell foglalkozni, csak valaki nem foglalkozott vele az utóbbi 3000 kilométerbe, úgyhogy most kell egy kis lánctisztítás, ezért most láncot tisztítunk. Na muszáj volt megcsináljam ezt a láncot, mert már nagyon zakatolt. És muszáj volt egy alapos tisztítást adni neki, mert hát azért szebben szól most. Méghozzá nem szól. Itt ez a nem mindegy. Kicsi törődést érdemel. Én vagyok a hanyag, ezt hogy 1000 kilométerenként, vagy úgy tudom, hogy 500 kilométerenként úgy meg kéne egy kicsit kenni. De mikor hosszú útra mész, nincs minden nap ennyi időd egy tisztításra, meg egy ilyesmire, úgyhogy A few moments later. Kontrollálda granica. Itt van a policia.
Itt van a policia. Na jó, hát akkor mi arra megyünk. Hát ez szomorúan nézett. Miket tovább engedtek? Na, itt valamit nagyon keresnek. Úgyhogy minket tovább engedtek, itt az összes autót leállítják. Hoppá! Na, policia! Na, úgyhogy mindenkit megállítottak, mi megyünk haza. Perc múlva a célnél vagyunk. Egy olyan ezt a szállást nagyon véletlenszerűen foglaltuk le, tehát hogy erre is 10 perc volt, tetszett, volt benne minden, olcsó volt, ahhoz képest rettenetesen olcsó. Tehát, hogyha a múlt szállásunk volt 40 euró környékén per éjszaka per fő, az 20-25 euróba kerül. Ez a szállás, ahol most megyünk. Úgyhogy kíváncsi leszek, hogy milyen lesz. Itt egy kicsit kell vigyázni, mert szűk az út és az emberek jönnek szemből is. Úgyhogy nem lehet csapatni mi süket a csengőt. Ó, de a táj az milyen vagányna! Ott van egy gömb. Az a lengyelnek az... Igen, a lengyelnek az iszkápja. Leszcsevó! Na, meggyűjtünk Leszcsevóra. Ott van a lengyel cup, a West Cup. Ó, milyen kis... Jaj, tényleg. Ott van a lengyel East Cup. East, mert keletre megyünk. Itt meg jön a Daktoy East Cup. Ta-ta-ta-ta. Itt megyünk jobbra. De nagyon kis vagány, na hát nekem ez nagyon tetszik, ez az ilyen rurál út. Szerintem itt Lengyelországban gyönyörű útok lennének, ha lett volna időnk menni is rajta. Ott vannak a tehenek, ott legelésznek, meg a lovak, ezek meg a bocik. Megint valami steakhouse találtunk vajon? Meg pont ide jövünk. Na, hol találunk mi itt parkolót? Itt mi? Fix itt. Így. Meg is parkoltunk. És meg is érkeztünk. Hát gyerekek, ez vagány ez a környék. És amúgy a tetőn lakunk, szóval a kilátásunk se lesz cudar. Azt majd jelentkezünk a szállásról. A few moments later. Na hello mindenkinek, rég beszélgettünk. Na az a helyzet, hogy jó helyre jöttünk, csak mégse. Mert hogy nem ennél az épülethez kéne jöjjünk, hanem egy teljesen másikhoz, ami viszont egy kicsivel arrébb van, fenn a domtetőn. Úgyhogy most megyünk a domtetőre. Megyünk balra. Csak óvatosan kell menni, mert nagyon fel vannak itt kötve a dolgok, mert már leszettük a csomagokat. Balra azt mondja, az balra. És meg kell eresszük a domtetőt. Hát itt hol lehet itt balra menni, Margit? Na hát akkor menjünk fölfele, ez lesz az. Az kemény lesz, hely. Megyünk a susnyásba a szállásunkra, vaze. Azt figyel meg, emelkedőt, hé! Messze neked egy kis kaptató, mielőtt hazamegyünk? Az igen. Még a tatyóm is leesik, az úgy fasza. Értitek, hogy milyen kis kaptató van itten? Jaj. Az kiugrik a konyet, mit csinálunk, Dezső? Ó, itt vagyunk mi a kis kecaóba, figyeljétek meg, mi ide jöttünk. Ó, hát ez nagyon kis mencé.
Mondjuk ez vagány, na ez a kilátás, tényleg. Hát az egyik szoba szerintem fent a miénk. 2G, az a neve, 2G. 2G? Igen. Nézzük meg. Ez nem nyílik. Na de ez. Ez se nyílik. Na de ez. Aha! Ez már nyílt. Na, hát meg kell találni itt a dolgokat, azt mondják 2G. 1G, 4G. Ez az a még. 2G. Na, fürdőszobára nyílik az utcajtó. Az nagyon menő. De ez még ugyan vagány. Az nagyon vagány. Az veri vagány. Na, hát ez a kis nappalink, ott volt elébb a fürdő. Azt ennyi. Na szép jó reggelit! Itt vagyunk még mindig kint a Gyepen. Gyepelünk. Itt vagyunk Lengyelország határán mellett, Litván és lengyel határ mellett. Itt volt a kis kecónk, itt aludtunk, azt hiszem abba az volt az ablakunk ott fent. És megyünk haza megint. Hát mert már kezd unalmas lenni mi, hogy minden nap megyünk haza, hát pedig ez ilyen. Annyit megyünk haza, sose érünk. A bácsi itt mellettünk azt hiszi, hogy lopjuk az autót, gyorsan lelokkolta. Na, de aludtunk egy jót, itt ez amúgy valami sí. Mondanám, hogy paradicsom, de ez csak uborka. Valami sí központ, itt vannak ott hátul, ott mutatom is, ott vannak a felvonók. Úgyhogy szerintem ide jönnek az emberek síelni. És pont ezen okok miatt nyáron eléggé üres. Úgyhogy volt elég helyünk is. Dezső most pakolja a motort. És mivel ez a szállás két részből áll, az egyik lent van, a másik pedig fent, a recepció meg minden lent van, ezért mi nekünk most le kell menni, leadjuk a kulcsot, és a szerencsénk van, tudunk reggelizni is, és esződünk valamit. Ha nem, így jártunk. Addig is tartsatok velünk, mi itt várjuk a konyeczt, mert itt van egy nagyon meredek lejtő. Annyira meredek, hogy ki sem merik már írni a táblára. Veri nagyon meredek. És várjuk, hogy jöjjenek a szarvasok. Mert itt vagyunk a Konyekcek földjén, Lengyelországban még mindig. A mai terv az az, hogy elmegyünk délre. Ha minden igaz, és szerencsések is leszünk, talán Katowiceig eljutunk. Reméljük eljutunk, mert akkor azt jelenti, hogy ha Katowiceig eljutunk, a következő nap már otthon is leszünk. Szóval még még 2 vagy 3 nap ezzel együtt az utunk. Tartsatok velünk, gurulunk lefele. És megyünk lefele ezen a vagány kis cuccoson, ami nagyon meredek amúgy. Na. Azért jó döccenősre meg van csinálva, hogy azért vajon mint meg tudja állni, ha baj van. Na, beakadt a légy a sityakba. Örülünk neki. Jó kis kaptató van. Négy te hogy kerültél ide? Bokserája. Na, elhetünk. Na, megjöttünk, adjuk le a kulcsot. Na, szép jó reggelit mindenkinek! Még egyszer. Mi most jöttünk ki a reggelitől, és tartunk Katowice fele. Az a lényeg, hétágra fog sütni a nap. Eddig megszoktuk a laza napokat, a hűvöst, de most aztán nagyon meleg lesz. Csak ezt nem is láttad? Na, úgyhogy már egész nap autópályázás lesz.
surprise, surprise! Itt vagyunk a lengyel-litván határ közelébe, a lengyel oldalt. Érdekességképpen hozzánk közel van Kaliningrad. De megyünk egy kicsi kanyargósat, mert hogy tudunk menni kanyargósat végre. Tegnap is itt jöttünk, ez kicsit megváltás volt, hogy lehet dönteni a gépet. Na de, menjünk vissza autópályára, irány az Varsó fele van. Megpróbáljuk máma elérni Katowicét, reméljük összejön, mert hogyha ez összejön, az azt jelenti, hogy holnap estére már otthon vagyunk Nagyváradon. Na, röviden ennyi, tartsatok velünk itt az utolsó 1200 kilométeren. Csákész! Na a helyzet a következő. Dezső összeszedett egy ilyen érdekességet. Most szedtük ki innen. És hogyha a kamerát ide tesszük, csinál egy ilyet. Úgyhogy most megcsináljuk. Na, kész is lett. Nem folyik minden vagány, nem bubis, amint hogy nem ereszt mellette, úgyhogy fújhatjuk fel, mehetünk tovább. De itt úgy is tartunk egy nagyobb szünetet, mert hogy már jövünk egy olyan 250 kilométeren. Úgyhogy most már megálltunk egy cseppet, mert mégis. Na de, jelentkezünk még. Most csak a meleg öl meg. Nagyon nem bírom a meleget. Inkább visszamennék Norvégiába, essen az eső, az jó volt. Itt megálltunk a 200 fokos melegbe, megyünk tovább az utunkra, Katowice irányába. Úgyhogy még van egy kicsi időnk odáig, nem tudom mennyi, mindjárt kiírja 3:20. Oj, Tati, dögmeleg van. És az nem kifejezés, mennyire dögmeleg. Még van 349 kilométerünk. Megcsináltuk Dezsőnek az effektjét, szerencsére volt minden a készleten, pikpak, 5 másodperc is meg is volt fixelve. A few moments later. És megjöttünk Varsóba! Lássuk, ennyire fogunk itt menni. Megyünk előre. Itt nekünk ez a másik sáv kéne, de előre megyünk a bal sávon. No! Déjà vu van. Nem, ez nem Szczecin, ez Varsó. De most már itt állunk megfelelő zéróra, úgyhogy én megyek előre.
Azért itt a kamion mellett nem merek úgy nagyon játszani. Na, ez észrevett. Köszi! Köszi! Aranyosak vagytok mind, komolyan! Na, mini dugó, üdvözlünk Varsóba! A lengyel fővárosban, Warsaw. Ennyi volt, remélem. Most mentünk ki a nagy sárgából. De karobogós, hogy megyen. Adjad neki, te sír! Tűzet! Gyere, gyere! Csákesz! Szúrjad neki! Na, tegyük le valahova a biciklit, osztítjunk egy hideget, és menjünk a hidegbe, mert nem azt mondom, hogy megérdemeljük, de dehogy nem. Ez egy kis mozdulat. Na, megálltunk az utolsó egy órába, ami azt jelenti, hogy még van egy óránk a szállásig kb. 125 km, és itt megálltunk az egyik benzinkútnál, tankoltunk, és hűsülünk, mert rettenetesen meleg van, és a rettenetes az azt jelenti, hogy nagyon. Úgyhogy muszáj megállni, hidratálni, nem lehet így menni 220 fokba. Itt megyünk Kraków fele, ott foglaltunk valami hotelt, én nem is tudom, majd megmutatom, hogy néz ki. A lényeg az az, hogy autópályázunk még tovább is. A napi megtett kilométerek az, ha valami 600 valamennyi. Szerencsére nem sok időt lőttünk el az autópályán. Pont ezért, hogy haladjunk, úgy kb. Átszeltük egész Lengyelországot. És kb. Igen, nem, hogy kb. Átszeltük úgy eddig Lengyelországot. Voltak érdekességek azért, mert a vezetési stílus azért eléggé furcsa. És amúgy veszélyes, tehát, hogy mikor mentünk arra is, így láttuk, hogy a lehajtósávokon, meg a felhajtósávokon így az autó pont telibe lövik, hogy nem érdekel senkit, hogy ki megy az autópályának azon a sávjával sem, elsőbbségadás, az ilyesmi az nem létezik. Egy kicsit furcsa ezt így nézegetni, mert azért még nálunk is azért az elsőbbséget megadják, meg ilyesmi. Na, itt nagyon nem. Tehát te mész az egyes sávon szépen ügyesen magadnak, a másik feljön eléd, megy biztos. Így, nagyon kell velük vigyázni. És a másik, amit észrevettünk, hogy az embereket azt nem érdekli őket, hogy hányadik sávon, amikor le kell térni, hogy ki kell menjenek. És hogyha pont a harmadikon van, akkor kettőt így levág a kitérő, letérjen. Így néztem, hogy párszor ez is előfordult. Azért ez nálunk ritkaság. De ez még mindig jobb, mint ami volt Litvániában és Lettországban. Tehát konkrétan ott volt egy olyan félelem bennem, ezek ki akarnak nyírni. Tehát a 90-es sebességkorlátozásnál a 140 az úgy alap volt, tehát és nyomtak le az útról, tehát nem az, hogy ha volt helyük mentek, nyomtak le az útról, meg rád másztak, meg olyan volt, hogy megelőztek és kb. Eléd mentek instant, mint hogyha egy biciklivel lennél, meg ilyen apróságok, ami úgy 100-nál, meg 90-nél azért úgy nem vicces dolog. Szerintem elég veszélyes, mint hogy veszélyesen közlekednek. És ahogy átjöttünk a határon Lengyelországba, az emberek civilizáltabban közlekedtek, kivéve
a lett meg a litvánokat, mert azok 150-el úgy hasítottak az autópályán, hogy pont elébe lőtték azt, hogy most itt radar van, vagy átlagos mérés, vagy akármi, ők keresztették mindsüket a csengőt, és ez még mindig így van. Na, mit csináljunk? Más ország, más kultúra, más vezetési stílus. Meg kell szokni, alkalmazkodni kell. 1 óra, azt hiszem, és akkor kb. Haza is kerülünk. Akkor mondani, kb. 1 óra, és a szálláson is vagyunk. Na, de majd jelentkezünk onnan. Meg az útról, meg legyen már hűvös. Na, még 1 óra 5 perc a szállásig, 113 kilométer van még autópályán. Megestették, komcsi. Vagyunk a liftbe. Hoppá, leesett a Miki. Leesett a Miki, itt vagyunk a liftben, most menjünk fel a 3. emeletre, mert az a szállásunk. Nézzek Dezsőt, mennyire teli van energiával. Megmutatjuk Krakót, így néz ki fentről. Ez a Nikó. Sanyikó. 303. Feljöttünk, megcsapott a hagymasz. Ó, csocsó, van csocsóni. Amúgy a sisakon van a kamera, és nem szereltem le. Na, de most csinálunk egy very revealed. Júj, hát ez nagyon menci. Bemegyünk. Itt van egy kárpicuc, 2 ágy, ilyen klasszikus 90 évesbeli bútor. Arra, kávé, van itt minden reggelre. Víz, nem akármi, fotel, amire lehet pakolni. És itt a fürdei. Mondjuk a fürdeiben nincs villany, mert be kell tenni a kártyát, és azt még nem tettük be, de van itt egy zuhanyzó, itt jobb oldalt egy zuhanyzó, vécé, kagyló. És a legfőbb dolog az, hogy van voda. Itt van voda. Ez a voda. Voda, víz. Szép jó reggelit mindenkinek, itt vagyunk Krakóban, itt volt a hotelünk, onnan csináltam a képet, ez a Margherita, olyan mint a pizza, csak ez nem az. Na, ebben a hotelben voltunk, 3 csillagja van, nem volt drága, és bőven megfelelt minden igényünknek. Na de, ott vagyunk bent az üvegben, robbantjuk be a motorokat, és ha hiszitek, ha nem, megyünk haza. Reggel van! Ez a kalandnak az utolsó napja sajnos. Kicsit szomj, de ez van, azért várjuk már a végét, meg kell, hogy mondjam. És most megkerüljük Krakót, és utána megyünk szépen ügyesen Szlovákiába, Zakopáné fele. Ott átlépjük a határt, és megyünk Magyarországra. Na, úgyhogy még itt vagyunk Krakóba. Ez itt Krakó. De csak a külzónája, nem a belseje. Nem ez a szép hely, ez a csúnya fajta. Itt vannak az autópályák, az autókeres márkakereskedések. 547 km egész hazáig, és a haza alatt Nagyváradot értem. Ez a mai terv, úgyhogy este már otthon leszünk. Nagyon kellemes az idő egyenlőre. Amit láttam viszont, hogy Nagyváradon 37 fok lesz, az már kevésbé lesz kellemes. De reméljük ez a hűvös elér odáig is, mert jól lenne.
Nézd meg! Szellemírtók! Ghostbusters! Magyarország, ez az te! Meggyűjtünk! Fél lábban altunk vagyunk! Whee! Jaj, keresek neked egy benzinkutat, mert nem akartál reggel venni autópálya matricát. Hopp hopp. Ezt a sors akarta ide, kicsit ázzunk meg, hűljünk le. Na de itt van valami, figyelj meg, azt mondja, lehet benzinkút is. Jó lesz, 46 kilométerre. Az kemény. Na jó, itt megállok, itt jobbra, azt akkor... 46 kilométeren megyünk ide előre. Na jó van. Úgy bevettem a kanyart, hogy szembesáv. Bejöttünk Magyarországra, hogy vegyünk autópálya matricát motorra. Mert az összes országon, ahol áthaladtunk, ez az egyetlen olyan ország, ahol erre szükség is van. Azt kóvályogtunk, itten keresünk egy benzinkot, azt a végén megvette online Dezső, úgyhogy... Elkaptuk a vonatot! Ia-ia-o! Jön is! Itt jönni! Tyú! A MÁV! Hát... Én egy embert nem láttam rajta. Van egy 10-es. Anyám, na most érzem azt, hogy megdöglök. Gyerekek, olyan meleg van, hogy biztos tudjátok, hát aztán. Ez csak nekünk új. Hú, tatikám. No de oda déverjük a motorokat. Na üdvözletem mindenkinek. Itt vagyunk. Párkány mellett valamerre Magyarországon. Kint ég a föld, itten még el tudjuk viselni, megálltunk egy kicsit pihenni, de ez kegyetlenül rossz. Tehát, hogy motorral autópályán menni ilyen melegben, Jézus Isten, tehát senki ne csináljon ilyet, mi haza kell érjünk, úgyhogy nekünk muszáj, de kell hidratálni, és akkor elvileg jó lesz. Na, nem tudom meddig maradunk itt, 2 órát mentünk, Szlovákiából, ahogy átjöttünk 2 órán keresztül, nem volt egyetlen benzinkút sem. Úgyhogy csak itt tudtunk megállni, tankolni, a gépek szomjasok, mi is, és most már kezdünk nagyon elfáradni. És hogyha nem hiszitek el, hogy elkezdünk elfáradni, Dezső megfordítja a kamerát magára, akkor meglátjátok, mit jelent az. De nem akarja. Na, úgyhogy drecsenünk meg itt egy benzinkútnál, aztán mindjárt megyünk tovább. Jó lesz, tartsatok velünk. Elérkeztünk az utunknak az utolsó 1,5 órájába. Mert hogy, ha minden igaz, annyi idő múlva belépünk Nagyváradra. Na de tartsatok velünk addig is. Na, tűz! Itt vagyunk a magyar-román határon, és csak átgurulunk. Szerencsére ez is Schengen. Hihetetlen, hogy itt vagyunk. Alpasport és kb. Csup. Ennyi. Kész. Vége. És visszaértünk a Romániába.
Megérkeztünk Nagyváradra. Hol a tábla? Ott van itt. Megjöttünk Nagyváradra. Hazaértünk. És ezzel sajnos hivatalosan is vége van a Nordkapp túrának. De ez nem azt jelenti, hogy nem lesz több videó a csatornán. Úgyhogy köszönöm, hogy figyeltetek és követtetek minket. Maradjatok velünk legközelebb is. Találkozunk a következő videóban. Hellóztok!